Ha nem 6000-en forog a motor, akkor... Nem lesz jó, jaj. Igen, ott mindenre rámegyünk. Jó, ez így jó, nem, gyere jobbra! Balázs, hol a faszomba megyünk? Nyomban egy szót se értek! Kuplungra vigyázz! De ne az árokba menj már! Srácok, balra, rámegyek az ágra, hát. Ennyi, bazd meg! Érzem, ahogy csíkszik az autó. Igen! Balázs, gyorsabban! Gyorsabban, gáz! Igen, itt mehet a gáz. Ez veszélyes terep. Utána! Jönnek utána! El fognak kapni! Nehogy hal, mehet a gáz. Mehet, nem hald meg! Jobb lesz! Hova mész? De ne ide állj, bazzeg, a dombra visszük föl, nem? Ja, kajak. Kajakra! Tolás vissza. Akkor rükverc. Rükverc van! Kuplunk, rükverc. Kuplungot nyomjad! Mehet egyenesen? Ne. Csak kettesbe tedd el! Nem, még egy kicsit szed. Jó, és most tök egyenesbe, tedd tök egyenesbe. Ne, vissza, szedd vissza, patka fele mész. Még patka fele mész, fel fogsz menni a patkára. Nem jó. Szedd abba, igen. Jó, balra. Balra, Ez már patka. patka lesz. De srácok, nem értem. Mi? Jó vagy, menjél most egyenesen. Most szedd vissza. Jobbra szedd. Aha, jobbra szedd. Mehetsz. Igen. Isten, jó. Jó. És őt most tedd szépen, szedd lassan, ne sokat, csak lassan. Ne előre. Miért előre mész? Hátra menj. Felmegyünk a dombra. Nem megyünk vele. Egyenesbe rakom. Ja? Ó. Jó, kettesbe tedd el. Az a baj, nem tudom megítélni, mikor van a kerék egyenesbe. Azt a kormányon látod meg. Most még egy jobbra teker rajta egy picit. Most lesz egyenesbe. Még egy picit teker rajta jobbra. Még teker. Most megy egyenesbe. És akkor mehetsz még. Jó. Szerintem itt jó is. Ennyi. Stoj! Állj! Stoj! Oké, stoj. Nyom be, kézifék. Ez is baloldali kézifékes.